A Hinomoto HSE bemutatója fog most következni 13 órától. Frissen kaptam információkat a csapatról. Felolvasnék egy pár érdekes dolgot róluk. Előre is elnézést kérek, hogyha bármi rosszul ejtenék, akkor szeretnék segítséget kérni, jó? A Kyokushin gyakran az erő karatéjának is hívják, mert alapító mesterünk Sosai Mastutsu Uyama, Masuyu, köszönöm, edzésmódszerével olyan erőssé fejlesztette magát technikailag, fizikálisan és mentálisan, hogy bárkivel megküzdött, nem talált legyőzőre. Magyarországon Furkó Kálmán és Adámi István honosították meg a Kyokushin karatét, ami olyan népszerűségnek örvendett, hogy 1996-ban már itt rendezték meg az első Ibus Oyama világbajnokságot rendkívüli magyar sikerekkel. Versenyzőink rendszeresen részt vesznek hazai és nemzetközi versenyeken is. Az idei szezonban 11 versenyen indultunk, kumitéban és kátában. Sportolóink sikerét jól tükrözi 9 aranyérem, 12 ezüstérem és 23 bronzérem, amiben világkupa és diákolimpiai győzelmek is vannak. Az elmúlt évben a diákolimpián elért eredményekért versenyzőink és edzőink megkapták Vác városa önkormányzatának elismerő oklevelét is. Terveink között szerepel, hogy külföldi versenyeken is részt tudjunk venni, továbbá eszközeink bővítése és a közeljövőben saját edzőterem létrehozása is. De addig is szeretettel várunk mindenkit edzéseinkre, melyeket kedden, csütörtökön és pénteken 17 óra 30 perc kezdettel tartunk a Váci Piarista Gimnázium tornatermében. Nagyon jó szórakozást kívánunk!
Tamás Ivarik következik, töréstechnika. Senki ne próbálja ki otthon megfelelő előképzettség nélkül. Tanítványaink megfelelő technikai erőnlét és szellemi felkészültség után ismertetjük meg a törés technikájával, amely felnőtt korban elengedhetetlen feltétel a nemzetközi versenyeknek. Mester és tanítványa. Egyesületük edzőnője és elnöke osztrák formagyakorlat győztes Szempály, meg Krisztina és Diák Olimpia egy
többszörös magyar bajnok győztesünk Lucsán Boglárka formagyakorlat bemutatójában egy barnaöves szintű versenyeken igen kedvelt katát, a Gexasó katát járják. 30 kilóba tavaly szentesen rendezték meg a világbajnokságot, és 30 kilós súlycsoportban világbajnok lett a Lucsán Boglárka. Nagy tapsot kérünk. A következőben azt mutatjuk be, hogy a versenyeken milyen küzdelmeket láthatunk. Korosztályoknak megfelelően védőfelszerelés használata kötelező, illetve felnőtt küzdelemben már azok használata tilos. Gyakorlatilag most egy dojo fightot látunk. A gyerekek azok lábszárvédőt, kesztyűt, szuszpenzort és fejvédőt használnak. A junior korcsoportban lábszárvédő, kesztyű, a felnőtteknél ott maximum szuszpenzort szoktak használni. Full kontakta van, a lányok használnak mellvédőt, tehát teljes erőbevitelből vannak az ütések, rúgások, nem lehet fejre ütni, rúgni lehet, nem lehet a lágyékot támadni, nem lehet a térdet frontálisan, de oldalról lehet, gyakorlatilag a gerincoszlopot végig nem lehet támadni, és ami belefér, más minden jöhet. Most pedig egy kis színház következik. Harcművészetünkben fontos szerepet kap az önvédelem. Egy kis előadás keretében szeretnénk bemutatni néhány utcai harcban is használható esés, dobás, lefegyverzési technikát.
De ez itt nagyon jól eljátszod itt ezt a dolgot. De azért a 8 kerületben ez nem menne el. Ezért bemennél egy ilyen kis kocsmába, azt ilyen kis aprófára vernélek. Én már nagyon izéném, hogy egyszer egy ilyen kis mestert így megverek. Úgy megoktatnám, hogy mi az utcai verekedés. Amelyik ott nevetgél? Ha? Benne vagy egy kis bunyóba? Én szeretném, én már szeretnélek úgy egy kicsit úgy látni, hogy fekszel a földön. Nekem tetszene. Igen? Természetesen azért ebben van némi vicc is, az utcán azért nem beszélnek ennyit, viszont esni sem tudnak így. Edzéseken megtanuljuk kivédeni az esetleges támadásokat, bár különösen gyerekek esetében a legalapvetőbb tanácsunk az mindig az első az, hogy a futás. Szégyen, de nagyon hasznos. Ezért mi elég sokat futunk edzések előtt, illetve szabadidőnkben is. Ez az alapvető dolog. Nem állunk le senkivel azonnal küzdeni, csak hogyha elkerülhetetlen a harc. Ennek érdekében próbáljuk meg azért erre is felkészíteni, nem csak a gyerekeket, a felnőtteket egyaránt. A támadó az nem mindig válogat, szinte soha. A kitérésektől elkezdve, adott esetben, ha minket dobnak, akkor a tompítás, a sérülések elkerülése miatt. Ha pedig mi dobunk, akkor az hogyan lehet a lehető leghatásosabb. Ugye ma már nem ritka az, hogy nem puszta kézzel támadnak ránk, hanem fegyverekkel. Hát a golyó ellen nagyon sokat tényleg nem tud tenni az ember, de azért vannak olyan támadóeszközök, amikre kell szemben még talán van esélyünk, mi nekünk, akik foglalkozunk a küzdősportokkal. Késes küzdelemnél nagyon fontos a távolság megtartása, a megfelelő távolság. Lehetőség szerint minél kevésbé próbáljuk meg közel engedni az ellenfelet. Most pedig Szenthely Mészáros József edzésvezető töréstechnikai bemutatóját láthatjuk. Először a testén fognak réceket eltörni. Igen.
Most fogják törni a testén a lécet. Nagyon fontos ilyenkor a koncentráció, és a kellőképpen történő testi és lelki edzettség. Vigyázz, vigyázz! Fokozottan hangsúlyoznám, hogy ne próbálja ki senki otthon. Szempály Józsi 86 óta foglalkozik a küzdősportokkal, konkrétan a Kyokushin karatéval. Ő neki még volt lehetősége ismerni az alapító mesterünket. Versenyeinken alapkövetelmény, a nemzetközi felnőtt versenyeken alapkövetelmény a deszkáknak a törése. A deszkák vastagsága 2 cm, és férfiaknál minimum 3 deszka a törési mennyiség egy döntőbe került versenyzőnek. Ennél csak többet kérhet, kevesebbet nem. 2 lehetősége van megpróbálni. Most pedig Szempály meg Krisztinát fogják látni,
Nők igen ritkán törnek, de azért vannak igen neves képviselő is hazánkra. Versenyeken az egyik legeredményesebb rugás technika, ez a Jordan Mavasi Geri, ezt látják most a színpadon. Ezúton is szeretnénk megköszönni a figyelmet mindenkinek. Még egyszer a Váci Híromotó Harcművészeti Sportegyesület bemutatóját látták. Szeretettel várunk mindenkit, kicsit és nagyot, korra nemre való tekintettel, nélkül, edzéseinken. Reméljük, hogy sikerült olyat mutatnunk, ami egy picit meghozta a kedveteket. Köszönjük szépen a figyelmet! Hey!